Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Ahogy szoktam volt mondani, csodálatos hétvégét kívánunk mindenkinek, tartsatok velünk. Hogyha van kedvetek egy nagyon finom palóc pörköltet megnézni, utána természetesen elkészíteni, akkor ime, és mutatom is az alapanyagokat. Talán ennek a receptnek az az érdekessége, hogy egy lassú főzőbe fogom megfőzni. Megmutatván azt is tudom, hogy nagyon sok embernek van már egy lassú főzője, nagyon sok igény érkezett arra, hogy készítsek recepteket, nyilván meg fogom tenni folyamatába. Ugye ez egy egész magas, pontosabban nagy űrtartalommal rendelkező főzőedény, és mindjárt megmutatom nektek itt az alapanyagokat is, mondok egy-két adatot, de természetesen ki is lesz írva. Tehát elég nagy mennyiség megfőzhető benne, aromatartásos főzés, tudjátok. Itt ebből a berendezésből csak annyi gőz jön ki, szinte amennyi szükséges, tehát nagyon-nagyon kellemes ízek, aromák, illatok megmaradnak benne. Na, térjünk vissza, deszka tartalma, láthatok egy gyönyörű szép lapockát, ez jelen esetben 1600 g, 1,6 kg. Láthatok egy kis kolozsvári szalonnás zöldbabot, vöröshagymát, fokhagymát, paradicsompürét, paprikapasztát, nyilván a nyári időszakban lehet friss paradicsommal és paprikával dolgozni. Láthattok tejfölt, krumplit, petrezselymet, egy bödönt, amiben zsír van, megmutatom ismét, már egyszer-kétszer jött a beszólás, hogy nincs benne zsír, de van benne zsír, azért zsíros bödön, elmondtam már. Na, láthattok sót, őrölt köményt, egy pici kaprot is föl fogok használni, annak ellenére, hogy petrezselyemmel dolgozom, ez nagyon-nagyon fontos, de nem csapjuk a kettőt egymással össze, tehát nem nyomjuk el egymás ízeit, épp egy pici kaprot fogok csak fölhasználni. Láthatok fekete borsot, piros paprikát, babérlevelet, és aki nyilván szereti egy kis chili paprika, lehet beletenni, vagy éppen zöld paprikát, kinek melyik van otthon. Lényegében ennyi, el is kezdem a műveleteket, és meglátjátok, pikpak, összedobjuk, egy nagyon-nagyon kellemes palócpörköltet mutatok meg nektek. Elsőként jöhet a húsi feldolgozása, nagyon-nagyon egyszerű. Szoktam volt nektek említeni, ha combbal, lapockával dolgoztok, és látjátok a szálirányokat, nyilvánvaló, merőlegesen kell szeletelni, így is fogom megtenni. Egyszer szeletelem a húst, egy bizonyos részig megmutatom, utána folytatom. Tehát amikor megvagytok ezekkel a szeletekkel, megfogjátok, gyönyörű szépen főkockázzátok. Lényegében ez a palóc pörkölt arról szól, nem kell elaprózni, mutatom, ilyen nagyobb kockákat kell vágni. Ennyi. Így kerülnek be az edénybe majd. Nagyon-nagyon egyszerű. Azt is szoktam mondani nektek, és a legfontosabb, a kezetekre vigyázzatok. Így fogok eljárni az összes szeletkével. Pikpak, meg vagyunk vele. Tovább is léphetünk, és előkészítés szinten van nekünk egy nagyon pici kolozsvári szalonnánk. Természetesen akinek nincsen kolozsvári, az akár egy pici darabka füstölt hússal, comb, lapocka, karaj, oldalas tud dolgozni. Tehát itt az a lényeg, hogy valami kis füstölt íz, ha belekerül, az teljesen jó. Na, lényegében, ahogy gondoljátok, akár bőrével együtt bele lehet tenni, én nem szoktam. Én mindig lefejtem a bőrét, és bármilyen kis finom ételbe el szoktam használni. Egy nagyon picit megnyesem, elfordítom a kést, és a szokás szerint egyszerűen lehúzom a húst róla, ennyi az egész. És természetesen ezt a tartalmat ismételtem, mint a húsokat, egyszerűen föl fogom kockázni. Itt már kisebb kockákat természetesen. Ennyi az egész. És ez majd a vége fele kerül csak az ételhez. Tökéletes. Ezt félrekotrom, szalonnabőrkét elteszem, jöhet a vörös hagyma, fokhagyma művek, szokás szerint egyszerűen gorombára felszeletelem. Lesz ideje megfőni bőven, pontosabban szétfőni. Na, vörös hagyma ennyi. Félrekotrom, fokhagyma, egy ripiropi technológia, megy a vörös hagymához. Folytköv, így járok el mindegyikkel. El is indíthatjuk ezt a jóféle kis palóc pörköltet. Én azt mondom, imádni fogjátok minden pillanatát, és itt az ünnepi készülődések alkalmával nyugodtan, bátran oda lehet pakolni, el lehet menni mézes kalácsot gyártani, vagy éppen a zserbót elkészíteni, és sorolhatnám.
rengeteg édességet megtaláltok nálunk, tudjátok, a legutolsó videóban is mondtam, érdemes körbenézni. Na, hát legelsőképpen beállítjuk a pirítás funkciót. Ez nagyon-nagyon fontos. Első körben le fogom itt pirítani a hagymát a hússal együtt, ennek adunk egy 25 percet, el is indítom a gépezetet. Lényegében ennél a gépnél az a technológia, ugye hát elindult a gép, elkezdi fölmelegíteni a belső edényt. Amikor ő ezt megtette, természetesen szól nekünk, akkor belepakolom a zsírt, a hagymákat, elkezdem azokat lehúzni, és természetesen utána mehet rá husi. Aki esetleg ezt a szakaszt nem akarja megvárni, úgyis jó, most is bele lehet pakolni, én általában ezt meg szoktam várni. Jelez a gép, lehet belepakolni. Fel is melegedett az edényzet, jelzett nekünk. Ilyenkor, amikor beteszitek a kezeteket, az érezni a törődést. Na, jöjjön a lapátművek és a zsíros bödöm. Teszek bele mondjuk 2 ilyen, hát jelzem nektek, legyen evőkanálnyi zsiradék. És látjátok, gyönyörű szépen olvad el. Ebbe a helyzetbe jöhet rá a vörös hagyma, fokhagyma kombó. És lényegében egy nagyon-nagyon pici só hozzáadásával elkezdem lepirítani. Egy picit megrogyasszuk a hagymákat. Ezt akár lehet nyitott fedővel, vagy éppen zárttal megtenni. 5 perc elteltével nyíljon a fedő, Szilvike belenéz, megmutatja nektek. Gyönyörű szépen, csodálatosan összeesett a hagyma, a hagymák pontosabban. Jöhet bele a husi, bele fogom tolni 1,6 kg lapocka, és gyönyörű szépen az egészet át fogom pirítani. Egyelőre még nem fűszerezek, kellemesen és rendesen piruljon át a hús a hagymával. Ezt fedő alatt szoktam megtenni, nyilvánvalóan néha bele kell keverni. 2 perc van összességében a pirítási szakaszból, és látjátok, mutatom, tehát itt még elszívót se kell kapcsolni, minimális gőz jön ki, viszont a hús nagyon-nagyon kellemesen megpirul. Természetesen egy nagyon pici vizet kienged magából, ez természetes. Hát és mondanom se kell, valakinek több, valakinek kevesebb fog kijönni, attól függ, milyen hússal dolgozik. Na, jöjjön a fűszerezés, és természetesen a paradicsom, paprika. Elsőként épp egy nagyon pici borsot fogok beletenni, csapott teáskanálnyi, megyünk szépen sorba, jöhet a piros paprika, na ebből adunk bőven, 2 pupos teáskanál kerül bele, vagy éppen hozzá, jöhet a kapor, amit mondtam nektek, tényleg intenzív, és éppen egy csapott teáskanállal lapátolok hozzá. Sót nem teszünk hozzá, mert jön a paradicsom, a paprika bele, tudjátok, mind a 2 püré enyhén sós. Köménnyel nagyon-nagyon óvatosan bánunk, egy csapott teáskanál, és jöjjön a jóféle cayenne bors, cayenne paprika, épp egy nagyon picit teszek csak hozzá, egy ilyen mokkás kanálnyi. Paradicsom, paradicsom paszta, paradicsom püré, ezt majd még ki is öblítem, és jöhet a paprika hozzá. Össze fogom keverni, és lényegében lassú főzésre átállítva, körülbelül egy olyan 45 percet fogom főzni, utána jön hozzá a zöldbab, és a jóféle kolozsvári szalonna, meg a krumpli. Na, jöhet bele a babérlevél, 3 darab, szépen összekeverem, fantasztikus, nézzétek, mert hát ez egy csodálatos alap, úgy mondanám inkább. Indítom a gépet újra, mód, lassú főzés, beállítom, és lényegében, mondtam nektek, 45 perc, indítom, folyamatába belenézzünk. Elkezdtem a krumplit földarabolni, lényegében az ilyen nagyobbakat el szoktam négyelni, nem szoktam nagyon apróra összevágni, tudjátok, egy szétfőtt krumplinál nincsen rosszabb, elfelezitek ismételten, kaptok 4 ilyen szép kockát. Na, csak hogy ezt is megmutassam, belenézzünk a készülékbe, érdemes, nagyon-nagyon lassan fő a pöri, és hamarosan mehetnek hozzá további alapanyagok, vissza is csukom, húj de jó illata van. Petruska, hát ismeritek a mondást, petruska nélkül nincsen jó étel, vagy éppen finom étel, és ebből sem maradhat ki. Lényegében a petrezselmet a legvégén, az utolsó egyetlen 1 percbe fogom hozzátenni. Na,
elvágom, egy picit összekupacolom, és lényegében összeszorítva gorombára össze fogom vágni. Többször át lehet menni rajta, tudjátok. 2 percen belül letelik a lassú főzési mód. Ismételten nézzetek bele, csodálatos a pörkölt. Ebbe a helyzetbe elkezdem hozzá pakolni a krumplit, és egy picit zúzósabb módon megyünk tovább. Ez azt jelenti, ismét fölteszem pirítási szakaszra, és 20 percig fogom főzni, így készül el az étel. És hát lényegében a víz tartalmat, a szapnak a tartalmát ti tudjátok beállítani. Na, jöhet hozzá a zöldbab, csodálatos zöldbab, nagyon-nagyon szeretjük, és hát nem is lenne palócos étel nélküle. Jöhet a szalonna, kolozsvári szalonna, egyszerűen össze fogom forgatni, és mint említettem, nektek tovább fogom főzni. Egy kicsivel erősebb szakaszon, az a pirítási szakasz. Itt látjátok, mennyi víz van rajta, esetleg egy nagyon-nagyon picit lehet pótolni. Én is ezt most meg fogom tenni. Épp egy nagyon keveset teszek hozzá. Ebből a tiszta vízből mehet is. Ennyi. Egyetlen 1 perc, átállítom a gépet és elindítom ismét. Csúj, de jól néz ki. Na, lényegében látjátok is, indulhat a módozat, beállítjuk, tökéletes, ennyi, teszünk 20 percet rá, és lényegében az utolsó szakaszba jöhet hozzá a tejföl, azt is mutatom nektek. Az utolsó 4 percnél járunk, nézzétek meg a tartalmat, csodálatos, jöhet a tejföl hozzá, és természetesen majdnem, hogy vajpuha minden. Hozzálapátolok egy kis forró levet, habverővel elkeverem, természetesen nem baj, hogy jött egy kis zöldbab, meg egy kis husi, nincsen semmi hiba benne. Vissza fogom lapátolni, és lényegében a maradék, most már látjátok 3 perc, lehet, hogy 2 lesz belőle, egyszerűen ki fogom forralni, és el is készült az étel. Na, hadd szóljon, mehet hozzá vissza, lisztre nincsen szükség semmiféleképpen, ezt itt megkóstoltuk. Na, összekeverem, hú, de csuda, jól néz ki, ezt nézzétek meg. És lényegében lezárva a fedőt, tovább fogom főzni 2-3 percig. Természetesen ebbe a szakaszba jöhet hozzá egy kis petruska. Mutatom, ha elkészült az étel. De lényegében majdnem, hogy készen vagyunk. Tökéletes. El is készült a jóféle palóc pörkölt. Mutatom nektek teljes terjedelmébe. Jaj. Na, imádjuk ezt az ételt is természetesen. Nincs más hátra, és azért mutatom nektek, az összes krumplinak megvan az éle, de viszont ezt is megmutatván nézzétek meg, vaj, puha, úgy a husi, úgy a zöldbab. Na, egy kicsit szétromboltam a tartalmat. Ami nagyon-nagyon fontos, a leges legvégén még egy kis petruska, lecsukom a fedelet, 3-4 percig így tartom, és természetesen kitálalva mutatom nektek. Csodálatos ízvilág. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek kitálalt formájába ezt a roppant egyszerű palócpörköltet, lassú főzőbe elkészítve, és egyébként elmondva, aki nem szeret annyit zongorázni, akár az utolsó szakaszt nem is fontos visszatennie pirítási szakaszba, de én azért szoktam ezt megtenni, hiszen amikor hozzákerül a zöldbab, főleg amire itt zöldbabbal dolgoztok, hozzákerül a jéghideg krumpli, az visszahűti az egészet. Tehát, aki gondolja, nyugodtan a lassú főzési folyamatba tovább mehet. Én így szoktam eljárni ezeknél az ételeknél, ahol ilyen hideg alapanyag, ha úgy mondhatnám, tehát a krumpli és a zöldbab hozzákerül, nagyon-nagyon visszahűti, és ismételten sok időnek kéne eltelnie. Szándékosan erős szaf nélkül tálaltam, hogy lássátok magát a tartalmat, tényleg semmi nincsen szétfőzve, ez is nagyon fontos, legalábbis az én számomra.
Én kifejezetten rosszul vagyok attól, hogyha a hús mondjuk szétesik, a krumpli szétesik, a zöldbab, a sárga hüvelyű zöldbab ebben az esetben nyilvánvaló, és mind a két zöldbabban nyilván lehet dolgozni. Hát fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, majd pontosan kiírom nektek a videó alá, hogy akár a sütés fokozat, pontosabban a pirítás fokozat hány fokon történik, vagy éppen a lassú főzés. Ez is nagyon-nagyon fontos. Egyébként a lassú főzés az 100 fok, az nyilvánvaló, mindenki tudja. A pirítás 145-155, azt nagyon sok esetben érdemes használni. Fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el jó egészséggel, isteni finom étel, a kaporral vigyázni, a petrezselyemmel pedig nem kell, nyugodtan mehet bele dögivel. Szavaztok, jó egészséget, jó étvágyat hozzá!